Szóval nem kifejezetten for specific. Sziasztok! Olyan végtelenül szerencsés csillagzatala születtünk, hogy kint láttunk ma a 7. generációs Ford Mustang bemutatóján, sajtóeseményen. Faces fade to black as they move from the light. Am I even real? Even real? Everywhere I look, I'm starting to feel time is eating me alive, me alive. Drowning in my life. Who am I? Gyönyörű tűző, egyáltalán nem forró és haldoklós napon, hogy itt lehetünk kint a driving campben, azt mind a Fordnak, mind a campnek köszönhetjük, és hát akkor ezúton szeretnénk egy pár szót kérdezni a trénerektől, akik tulajdonképpen a háttérben a háttér előterét adjátok. Először azt szeretném kérni, hogy mutatkozzatok be. Átadnám a szót Jenőnek, és akkor ő bemutatkoznak. Szia, Zsuzs Jenő vagyok. Szegvári Krisztián. Jenővel most már lassan, talán 22-3 éve dolgozunk együtt különböző cégeknél. Vezetéstechnikai trénerek vagyunk. Különböző minősítéseket szereztünk mind itt Magyarországon, mind pedig külföldi partnerektől, és a tevékenységünk abszolút mind az on-road, mind az off-road területre, sőt, ezen belül még a teherszegmensre is kiteljesedik, és hát tesszük a dolgunkat annak a függvényében, hogy éppen hol és milyen felkérés alapján kérik a közelműködésünket. Mik a legjeitek? Tehát a legvadabb autó, amiben valaha ültetek? Nekem 10 évvel ezelőtt egy nagyon-nagyon nagy kuriózum volt a McLaren Mercedes. Az azért akkor egy 1000 lóerős autót vezetni és abba ülni, az egy komoly dolog volt, az egy nagyon klassz dolog volt, illetve ez is talán a Mercedeshez kapcsolódik, amikor nagy futamon voltam sofőr, vagy pilóta, talán ez így helyesebb, az talán egy kiemelkedő feladat volt. Rengeteg ember ült már mellettetek, vagy ti ültetek rengeteg ember mellett. Mi az a típus, akivel szerettek együtt dolgozni, és mi az a típus, akivel nehéz? Elég sok olyan ügyfél van, aki fejben nincs ott, és az szokott nekünk sok gondot okozni. Az, hogyha valaki nem tudja hozni elsőre azt, amit kérünk, azon nincs gond. Azért jön ide, hogy megtanítsuk, elvezessük, mutassuk meg neki. De az, aki nem akarja csinálni, azon van a legtöbb problémánk. Pontosan, tehát az a baj egyébként, hogy nálunk nem sok ilyen pályát találsz, tehát az elterjedettség, vagy a divatja nem olyan nagy. 4 olyan pálya van egész Magyarországon, ahol ember bemehet. Ugye rendőrségi pályákat nem veszünk ezek közé, és ugye nálunk sokan úgy állnak hozzá, hogy 30 éve vezetek, csak tudok valamit, és kijön ide, és kiderül, hogy eddig Isten kezében volt, vagy szerencséje volt, az emberi tényező, az még mindig benne van a rendszerben, ezt sokan elfelejtik. Az autó majd megoldja. Ugye érdemes megnézni este valamelyik híradót, tehát hogy ilyen YouTube videókat van gond rengeteg, és hogy az én képünket helyre tegyük, ahhoz jó, hogyha kijövünk egy ilyen pályára. Tehát akkor ez nem valami, amit mit tudom én 5 évente, 10 évente kijövök egy tréningre, tanulok valami újat, hanem minden egyes alkalommal tud újat mutatni, és minden egyes alkalommal tud előrevezető lenni az élményen felül is. Így van. Felmehettem a legvégén egy lassú körre a régebbi generációs Mustangok mögött. Itt voltak velünk
voltunk a helyszínen a Ford Cruising-tól, de volt velünk Ford Fanatics-es is. Igaz, hogy egy professzionálisabb vonalon, de az autó szeretete itt is mindenkit összehozott. Everything was moving so fast. Everywhere I look, És hajrá! I'm busy